Na, sziasztok, üdvözlök minden kedves hallgatót itt a Game Master Workshopnak a második részénél. Itt vagyunk a Hive Nexuson, Rolóval és Dobannal, én Andy vagyok, és folytatjuk a Game Master Workshopot, ott nagyjából, ahol a múltkor abba hagytuk. És a mostani első témánk pedig az lesz, hogy hogyan tervezd meg az első játékod. Doban, Roló, mi a véleményetek erről? Sziasztok, Doban vagyok, és hát először is jó tudni azt, hogy mit szeretnél mesélni, miért szeretnél mesélni, és kiknek szeretnél mesélni. Ez mind a három elég fontos szerintem. Ugye, vagy azt, hogy mit mesélsz, tehát hogy milyen jellegű kalandot akarsz mesélni, milyen rendszerről akarsz mesélni, milyen társaság mesélni, tehát hogy baráti körnek mesélsz, ismeretlen embereknek mesélsz, esetleg írtál ki esetleg egy LFG-t valamelyik fórumra, Discordra, Facebookra, bárhová, hogy milyen embereket keressel, tehát hogy ezekhez érdemes így ilyen jellegű hozzáállni, legalábbis szerintem. Ugye én általában barátságnak mesélek, vagy olyanok legalábbis, akiket ismerek, és én általában nem nagyon szoktam úgy feszegetni a határokat, de ugye, hogyha tegyük fel, hogy egy komolyabb, vitisebb kampány mesélsz, akkor azért hogy érdemes tudni azt, hogy akiknek mesélsz például, ezeknek ezt is szabad, de nem szabad-e. A másik fontos, amit jó tudni, szerintem ilyen kapcsolatban, hogy most modulból mesélsz-e, teljesen sárkútkod mesélsz-e, improvizálsz-e közben, vagy hogyha mondjuk modulból mesélsz, de úgy, hogy esetleg a modult kicsit átalakítod, akár on the fly, tehát hogy miközben megyünk, úgy alakítod át esetleg. Ezt is fontos tudni úgy előre is tudatni esetleg játékosokkal. Nagyon fontos egyébként tudatni játékosok előre, hogy legyen egy elképzelésük azzal kapcsolatban, hogy milyen típusú kampányt szeretnél összerakni, akikről mesélni. Azután ugye azt is érdemes előre tisztázni, tudni magadban és meg a többiekkel is, hogy hozhatnak-e saját maguk által generált karaktereket, vagy esetleg te akarsz neki adni előre generált karaktereket, vagy van esetleg egy vonalvezetés, ami alapján szeretnéd, hogy a karakterek elkészüljenek. Tehát például van olyan, hogy mit tudom, most ebben a kalandban az ilyen meg olyan kasztok, például a druida, mondjuk most mondtam egy nagyon képeszített példát, hogy például a druidát nem lehet hozni, mert például a kaland helyszínén nem élhetnek druidák, vagy a kalandban valamiért a druida az egy olyan dolog, hogy kevésen belőlük is csak NPC-k lehetnek, vagy bármilyen ötleted esetleg erre van. Tehát ezt jó tudni előre, hogy megmondani neknek, hogy ilyenek vannak-e. Továbbá a Session Zero, vagy a nulladik alkalomás néven, szerintem most fontos dolog, mert mielőtt elkezdtek játszani, gyakorlatilag kell egy szesszió közösen, amikor ha például a karaktergenerál közösen megy, akkor azt meg lehet ejteni közösen. Ha esetleg játékosnak van kérdései, akkor azok tudnak ott választ kapni, te esetleg te is tudsz kérdezni a játékosaitól, bizonyos dolgokban inspirálódni. Ha ne adj Isten, improvizált világkészítésbe fogtok, mondjuk ez egy nagy késő odáig esetleg előjöhet még, most nem akarok túl menni, hogy közösen alkotott világot, akkor egy Session Zero az mindenképpen kell ahhoz, hogy megcsináltok a világot esetleg, hogy ha erről van szó. Próbálj esetleg neked valami hozzáfűzni valód? Sziasztok, én Roló vagyok. Amit hozzátennék, talán én kihangsúlyoznám annak a fontosságát, hogy legyen konszenzus a játékosok és a mesélő között olyan szempontból, hogy mondjuk milyen karaktereket lehet hozni, vagy hogy néz ki a karakteralkotás menete. Ezt azért tartom fontosnak, mert ha kezdő mesélő az ember, akkor hogy ne legyen túlterhelve, vagy túl sok információt kelljen fejbe tartani az egyenkénti játékosok karakteréről, vagy esetleg a játékos abba a rendszerbe valami spéci homebrew karaktert hoz, vagy valami egyéb kiegészítő karaktert, amivel mondjuk nem vagy annyira tisztában, mint mesélő. Az szerintem egy teljesen valid dolog, hogyha emiatt azt mondod a játékosnak, hogy megkéred szépen, hogy mi lenne, ha egy olyan másik karaktert hozna, amivel te is komfortosabbnak éreznéd majd a saját történetedet, amit mesélsz talán. Szóval az elején is szerintem nagyon fontos ezeknek a szabályoknak a betartása, oda-vissza mind játékosoknak, mind a mesélőnek,
és az, hogy legyen konszenzus, főleg, hogyha mondjuk, ahogy te is említetted, Doban, hogy baráti társaságokkal játszatok, ahogy sokkal könnyebb szerintem az embereknek, a saját barátainak így prezentálni a dolgokat, és pozitívabb visszajelzéseket kapni, valamint ehhez még szerintem az is hozzátartozik, hogy legyen egy olyan konszenzus a játékosoknál, akkor is, hogyha mondjuk külön csinálják a karaktereket, vagy külön mindenkinek van egy ilyen 0. alkalom az első játék előtt, vagy akár közösen, hogy legyen egy összhang a karakterek között, mert az sokat fog segíteni a mesélőnek is a dolgán, hogy hogyan mesél a csapatnak, ha van egy ilyen passzolás így a karakterek között, tehát összeillenek a karakterek talán kicsit. Így első körben, mikor az ember így próbál mesélni, akkor szerintem ez sokat tud segíteni. A közös előzőtörténettel kapcsolatban akartam mondani, hogy vannak egyébként erre eszközök, amik segítenek esetleg közös előzőtörténetet generálni, amivel egy kicsit össze tudok jobban szakódni, hogy van az a Backstory Card nevű kis találmány, Rifle RPG-n van egyébként, és az nagyon jó alkalmas arra, hogy egy csapatot egy kódét kapcsolja, tehát mit tudod, hogy ki tartozik kinek, ki mentett meg kit, és akkor ilyen kis sztorikat lehet generálni elé, mielőtt elkezdtek játszani, hogy már legyen valami, amit robósmód kis passzolás lehetőség, hogy viszonyuljon a másikhoz hozzá. Én az első saját játékunknak a megszervezése, mint kezdő Game Master, mindenképp ilyen nagyobb kategóriákra bontanám le. Ugye ennek van egyszer egy olyan része, hogy megszervezed magát a játékot, tehát maga a szervezés. Nyilván azért itt nagy általánosságban mondhatjuk azt, hogy ugye akár itt a szerveren online keresünk, vagy Facebookon keresünk, tehát hogy a megfelelő információkat adjuk át a játékos keresésünkbe. Tehát egyértelműen közöljük azokat az ilyen sarokpontokat, hogy mik azok például, amit így elvárunk. Na most gondolok itt olyanokra, hogy szükséges-e a rendszernek az ismerete a játékodon való részvételhez. Vagy ha igen, akkor mennyire szükséges. Szükséges-e és mennyire mondjuk angol nyelvtudás. Nyilván, hogyha már mondjuk ugye megvan a parti, tehát megvannak a játékosaid, akkor ugye a Player Workshopon beszéltünk erről, amit egyébként hallgassatok vissza nyugodtan majd ezután. Tehát ott beszéltünk arról, hogy vannak olyan dolgok, amiket így érdemes előre letisztázni, játékosi szempontból is, meg Game Master szempontból is, például, hogy legyen a játékos elleni harc vagy konfliktus a játék során. Ezeket a kérdéseket is így le lehet tisztázni, még le is kell előre. Illetve ugye a múltkor azt hiszem szintén a Player Workshopon beszéltünk már arról, meg talán a Game Master Workshopnak az első részén is, hogy mennyi az ideális parti méret. Ugye ez nyilván sok mindentől függ, elsősorban tőled, mint Game Mastertől függ, de függhet akár a rendszertől, vagy a történettől is. Mindennek az elején azért ismét leszögezném, amit a múltkor elmondtam, hogy sosem szégyen akár egy embernek mesélni, meg nem szégyen két embernek sem mesélni. Ezt soha ne érezze senki, hogy így van, főleg nem akkor, hogyha így frissen kezdi ezt az egészet, és tényleg úgy van vele, hogy csak így megpróbálja esetleg, ahogy a többiek is mondták, hogy így barátoknak mesélni. Amit már máskor is elmondtam, hogy én egyébként az improvizációs technikámat azt úgy tudtam a legjobban fejleszteni, hogy én nagyon sokáig csak egyetlen barátomnak meséltem. És nem kellett azt érezzem, hogy bármiféle ilyen nyomást gyakorol rám, vagy nem kellett attól féljek, hogy úgymond rosszat fogok mondani, vagy rosszat fogok csinálni, mert egyszerűen még ha ilyen is volt, akkor azt így meg tudtuk beszélni egymás között, és nem csináltam úgymond hülyét magamból a nyilvánosság előtt, ha esetleg valakit ez ilyen módon így zavarna. Szóval nagyon sok rétege van azért annak, hogy így egy első játékot hogyan szervezzünk meg. Ugye nyilván erre a játékra, főleg, hogyha így kezdő vagy, akkor készülni kell. Itt azért előjönnek igen olyan dolgok, amit már a többiek így érintettek. A Session Zero, ami ugye a 0. session így a játékalkalom előtt. Ez lehet egy jó dolog is, főleg kezdőknek.
Jó alkalom ez például arra, hogyha olyanokkal játszol, akikkel még nem játszottál, akkor egy kicsit betekintést nyerj abba, hogy milyen a partid, milyen emberekből áll, milyen például a beszédstílusuk, hogyan reagálnak azokra a dolgokra, amiket elmondasz nekik, le tudj fektetni esetleg olyan alapszabályokat, mint ahogy itt az most az előbb is előjött, hogy például a játékos elleni küzdelem, tehát hogy ilyen alapszabályokat így le tudsz fektetni ezen a Session Zero-n, illetve ugye a karaktergenerálás, ahogy a többiek is ezt elmondták, ugye vagy előre elkészített karakterek, vagy maga a karaktergenerálásnak a folyamata is lehet egy ilyen közös program, egy ilyen rituálé gyakorlatilag a 0. alkalmon, amit közösen el tudsz végezni a játékosaiddal együtt. Nem tudom, szerintem mást így hirtelen nem tudok ehhez hozzáfűzni. Igen, haladhatunk tovább. Rendben. Beszéljünk arról, hogy az első kalandnak a megtervezésénél maga a kaland, esetleg kaland modul, quick start, saját sztori, vagy az egész sztori ívét, azt hogyan érdemes kialakítani, mik azok, amikre mondjuk szerintetek érdemes figyelni? Hát mindenképpen legyen egy kalandindító, ami hát úgy értem ezt alatt inkább, hogy legyen egy ok, amiért a karakterek a történeten belül elindulnak kalandozni. Tehát vagy az legyen, hogy előre úgy indítsuk el a kaland elmondását, hogy itt a szituáció, ezért indultatok el, ezért vagytok úton, vagy a tipikus ott vagytok a kocsmában, vagy a fogadóban, vagy a Cyberpunkban, ott vagytok a kibertér, vagy bármi, és akkor jön a Johnson, vagy a megbízó, és akkor elétek áll egy ügyet, ezt meg kell csinálni, vagy esetleg belekeverni a karaktereket úgy, hogy nem tudnak elmondani, például őket gyanúsítják meg egy gyilkossággal, vagy kalandok, vagy bármi ilyesmivel. Tehát helyzetbeköröket hozni, hogy a kaland elinduljon egyáltalán. Kell egy fogózkodó, főleg, hogyha a játékosok is kezdik mondjuk, és kell nekik adni egy mankót ezzel lényegében, hogy tudják, hogy merre is kell fogadozni egyáltalán. Én kicsit távolabbról indítanám ezt a megközelítést, magával onnan, hogy ha megvan mesélőként megvan a csapatod, és hogy ha kitalálod, hogy akkor szeretnél mesélni, hogy mit. Ugye rengeteg játékhoz, ahogy Andy említette már az elején, vannak ilyen kezdőszettek, amikből általában előre elkészített karakterekkel egy fix, rövid történetet lehet lejátszani. Ez egy ilyen demo kaland, egy ilyen kipróbálható verziója, általában egy ilyen egyszerűsített verziója az adott játéknak, ami alkalmas arra, hogy kipróbáljátok a játékot, és ha tetszik a mesélőnek, vagy a többieknek, akkor ezt hosszabb távon lehet folytatni. Úgyhogy ez egy ilyen jó kiindulási pont. A másik az, hogy egyéb mondjuk ilyen publikált modulokat használ az ember, vagy ha saját történetet akar mesélni, akkor az első körben, ahogy ezt szokták hívni, ez a railroading technikával egy egyszerűbb kaland, ami egy kötött pályán halad, amiről így nem nagyon tudnak letérni a játékosok. Nyilván meg fogják próbálni, hogy ez történni szokott a valóságban is. Ilyenkor probléma lehet, hogy hogyan terelje vissza a mesélő őket a kiszabott útvonalra, amit a történet előír, de erről majd szerintem a jövőben fogunk beszélni. Viszont az még a tanácsom így a történethez, ha mondjuk sajátot ír az ember, és egy ilyen egyszerűbb, egypályásabb történet, hogy ne legyen túl komplikálva. Tehát mondjuk egy ilyen hármas szerkezetben, hogy van egy eleje, amit Doban is említett akár, ez hogyan kerülnek bele a játékosok maguk a történetbe, van egy ilyen közepe, majd egy lezárása, tehát egy ilyen 3 felvonásos struktúrában gondolkodni, az egy rövidebb kaland teljesen jó tud lenni. Szerintem első körben mondjuk valami ilyesmivel érdemesebb szerintem kezdeni, mielőtt. Persze azzal sincs baj szerintem, ha valaki mondjuk egy publikált hosszabb kampányból így a mély vízbe beleugrik, más lesz a tanulási görbéje, de igazából a végcélben szerintem nincs különbség, úgyhogy ez mindenki így a lehetőségei és a preferenciái szerint, ami legkomfortosabb számára, vagy ha esetleg kipróbál többet, amelyik a legjobbat érzi, válassza azt a
fajta hozzáállást az első játékhoz. Igen, ezekkel is egyet tudok érteni. Az főleg azzal a részével, hogy főleg így a kezdőknek a különböző játékoknak a quick startja, ugye ez a kipróbálható demo verzió lényegében, ami általában egyébként magukat a szabályokat is tartalmazza, ahogy Róló is mondta, előre gyártott karaktereket az adott kalandhoz. Ez tényleg pont arra jó, hogy így ki tudja próbálni az ember a játékot. Ez egy elég jó rálátást szokott általában biztosítani arra, hogyha az ember mégis úgy dönt, hogy hosszabb távon szeretné játszani, akkor fogja tudni azt, hogy mire tud számítani. Egyébként majdnem minden játéknak, vagy talán minden játéknak az alapkönyvében szokott lenni a Quick Starthoz nagyon hasonló ilyen bevezető játékmodul, kalandmodul. Ezeket is le lehet játszani. Ezek azért nagyon jók szerintem, mert nem csak a játékba tudnak nagyon jól bevezetni, és nem csak téged, mint Game Mastert, hanem a játékosaidat is, hanem magába a settingbe is. Tehát főleg, hogyha olyanokkal játszol, akik nem csak a szabályokat nem ismerik, de adott esetben a settinget se, akkor nyilván az is egy jó támpont, főleg neked, mint Game Masternek, hogy van egy ilyen modul, ami segít a settinget is átadni a többieknek, mert általában minden egyes helységről, minden egyes jelenetről, vagy nem játékos karakterről különböző fajta leírásokat fog neked biztosítani, amiket föl tudsz olvasni, meg el tudod dönteni, hogy mennyit akarsz belőle felolvasni, vagy közölni a játékosaiddal, ezáltal is minél többet átadva a hangulatból, meg a settingből. Na most, hogyha arról beszélünk, hogy saját történetet szeretnénk kitalálni már első nekifutásra, ezt jó szívvel azért ajánlani egyik kezdőnek sem tudnám, hogy egyből ennek ugorjunk neki, de a 3-as tagolás, amit Róló említett, az egy kifejezetten jó hozzáállás szerintem is. Mindenképpen legyen egy eleje, egy bevezetés, egy tartalmi középső része, ahol maga a küldetés, maga a játék történik meg legyen egy lezárása, ami nyilván magába foglalhatja ugye a különböző jutalmaknak a kiosztását, az esetleges karaktereknek a fejlődését, illetve narratív szempontból is a történetnek az alakulását, vagy mondjuk úgy, hogy így megágyazni egy következő résznek, hogyha esetleg úgy döntünk, vagy úgy döntöttök útközben, hogy folytatni fogjátok, vagy úgy látod, hogy ez most így volt annyira jó, hogy ezt lehetne folytatni. Szóval így nyitva hagyni a történetnek a végét. Ezekre szerintem így elsősorban érdemes figyelni. És a következő témához át is kanyarodhatunk innen, hogy egy session, tehát egy játék alkalmon a hangulatteremtésről beszéljünk egy kicsit. Hogyan lehet szerintetek jól hangulatot teremteni? Itt elsősorban műfajtól függetlenül, de kitérhetünk arra is ilyen nagyobb vagy populárisabb műfajokra. Ki voltak épp mondjuk a horrorra, ugye az elég gyakran előjön itt a szerepjátékoknak a körébe, illetve ezen felül is még az immerzióról, mind a mesélői, mind a játékos oldalról ilyen módon. Hát az egyik ilyen legkézenfekvőbb dolog, amit túl sokan átlesznek, de kéznél mindig a hangulatkeltő háttérzene egyébként. Nem azt mondom, hogy minden egyes pillanatban valaminek szólnia kell, de például gyakran találkoztam, meg én is használtam már, hogy például, hogyha a legtöbbször játékom, hogy része a harc is. Ha harc kezdődik, akkor legyen mindig egy tipikus zene, ami elkezdődik a harc alatt, és akkor egy kicsit az embernek is így a mindsetjét, a idegi állapotát átállítja arra, hogy akkor most harca, most úgy kell figyelni a dolgokra, de például az sem lehetetlen dolog, amit én szintén használtam régebben, hogy a játék elején és a játék végén egy ilyen meg egy levezető üzenéseket is beraktam, hogy így az embert így kicsit rákészítsem arra, hogy most itt történik fog valami, kezdődik a kaland, figyeljünk ide. Ilyesmi így, ami nekem be szokott jönni. Meg ugye a másik az, ami fontos, hogy ha még nem is van, tehát ha csak Theater of the Mind-ban játszatok, tehát nincsen virtuális terepasztal, vagy bármi ilyesmi, akkor is érdemes felülni egyébként egy virtuális terepasztalt, mert képeket lehet bevágni,
megmondom, bármilyen zenét, hangeffektet, esetlegesen előre felvett hanganyagot, és akkor azt lejátszani játékosoknak, hogyha olyan van, például meghallgatnak például egy naplóbejegyzést, vagy akár készítettek előre például egy PDF-et, egy levélről például, amit úgy készíteztek így úgy amúgy, hogy lássuk karakterek, mint ez egy pergamenem van rajta. Szóval én ilyesmire gondoltam így hirtelen. Én nagy zenerajongóként abszolút annak a pártján vagyok, amit Doban mondott, mind az intro zene, mind az outro zene kapcsán, tehát az elején végén, vagy az, hogy mondjuk a harcra legyen egy dedikált külön playlist, ami egy ilyen feszültebb hangulatot keltő zene. Én is próbálkoztam ilyennel, én azért hagytam abban, mert rájöttem, hogy én nem tudok ilyen szinten multitaskolni és váltogatni a mesélés és még így a technikai dolgok között, de ha valaki ebben ügyesebb, akkor az egy nagyon jól tud lenni. Amit említett még az egyéb dolgokról, mint mondjuk az előre felvett hang, az mind annak a része, hogy mennyit akarsz készülni a játék alkalom előtt ezekkel. Az immerziót nagyon tudják, tehát a belemerülést nagyon tudják elősegíteni, sőt valószínűleg a játékosok is értékelni fogják, hogyha ilyen jól bevágott, jól elhelyezett kellékeket használsz fel így a játékhoz, mert egy ilyen sokkal megfoghatóbb hangulatot ad nekik, hogy nem csak mondjuk felolvasod, vagy elmondod azt a hangüzenetet, amit éppen találtak, hanem mondjuk gépről, vagy telefonról akár bejátszod nekik. A másik, ami még szerintem a hangulatteremtés, valaki már korábban írta itt a szerveren, nem fog eszembe jutni a neve, ne haragudjatok, és én is találkoztam már ezzel a fajta metodikával, mint mesélő, szerintem YouTube-on más mesélőktől, és én is kicsit ilyen tapasztalati úton kitapasztaltam, hogy amikor mondjuk leírunk egy helyszínt a játékosoknak, ugye a látvány részének fogunk a legtöbb időt szentelni, amikor leírunk egy helyszínt, mert az információ 90%-át azt szemünkön keresztül dolgozzuk fel mi halandók, és a többi az megmaradhat a hangoknak és a szagoknak. És ha erre a három érzékszervre információkat adunk a játékosoknak, akkor egy sokkal mélyebb szinten belekerülnek az általunk leírt világba, és sokkal inkább közelüknek, sokkal inkább a saját bőrükön fogják érezni ezt a világot. Ha esetleg még megspékeljük olyanokkal, hogy egy rövid leírást mondjuk az időjárásról, vagy a hőmérsékletről, akkor már csak egy-két részlettel kell kiszínezni a dolgot, és nagyon könnyen azt fogja érezni a játékos, hogy ugyanaz az élmény, mintha egy jó könyvet olvas, és egy leírást olvas benne, és ott érzi magát, mint ahol a könyvben szereplő történet is zajlik, csak ez valós időben történik a mesélő által, ez a történetmesélés. Én szerintem a hangulatteremtéshez 3 nagyon fontos elem van, ami részben le fogja fedni azokat, amiket már ti elmondtatok. Az első ugye az audio, tehát a hang. Ugye ez lehet, ahogy a többiek is mondták, egy ilyen háttérzene formájában. Azzal egyetértek, hogy a harchoz például egy ilyen feszültebb, ilyen ütősebb zene az jól meg tudja hozni így a hang. Igen, így jól meg tudja hozni a hangulatot, vagy így egy kicsit hozzátenni az egészhez. Viszont általánosságban az a tapasztalatom a háttérzenékkel kapcsolatban, ki voltak éppen ott, ahol nem harc van, hogy így nagyon el tudja terelni az embernek a figyelmét. Úgyhogy én nem szoktam így háttérzenéket használni, még csak hangulatteremtés szintjén se. Nyilván, hogyha van egy olyan virtual tabletop, tehát egy Foundry, egy Roll20, egy bármilyen virtuális terepasztalon, ahol játszotok, ahol megvan a lehetőség arra, hogy minden egyes játékos saját maga be tudja állítani a nála szóló zenének a hangerejét, az mondjuk egy jobb megoldás, mert akkor olyanok, akik úgy érzik, hogy elvenni a figyelmüket erről, ők le tudják halkítani, akinek pedig ez érdemben hozzátesz, ő pedig tudja hagyni, esetleg hangosítani saját magának. A hangeffektek, mint olyanok a zenén felül,
ezek is tudnak hozzátenni, még ha ez tényleg csak annyi, hogy mondjuk 2 kard összecsap, vagy az aranyérméknek a csengése, egy pisztolynak a dörrenése, egy környezeti hangeffekt, például az esőnek a hangja, vagy ahogy a hó ropog a karaktereknek a talpa alatt, ezek is hozzá tudnak tenni egyébként, ezek is jók lehetnek, de ez nyilván a mesélői szempontból sokkal több odafigyelést igényel, hogy még ezeket is menedzseld, az egyébként is sok dolgodon felül. A második... Igen, annyit, még bocsánat, hogy közben még hozzátennék, hogy igen, egyrészt a menedzselés része, másrészt még hogyha van egy ilyen nagy könyvtárad ezekből a hangokból is, akkor is fel kell készülnöd, hogy a játékosok nem feltétlenül azon az úton fognak haladni, vagy azokkal a karakterekkel találkozni, akikből te készültél mondjuk ilyen audióval, vagy egyéb ilyen segédlettel. Tehát ennek vannak veszélyei is, amiben főleg így az elején könnyű beleesni, és akkor az egy ilyen roppant csalódás fog okozni az embernek, hogy készültem egy csomó mindennel, és nem lettek felhasználva. De egyébként jól is elsülhet. A második ilyen nagyobb kategória, az szerintem a vizuális reprezentáció. Ez ugye megvalósulhat elsősorban képek formájában. Képek a karakterekről, képek a nem játékos karakterekről, tájképek, városképek, esetleg térképek, vagy akár ugye harchoz használt térképek, úgynevezett battle map-ek. Ezek mindenképpen hozzá tudnak tenni a hangulatteremtéshez, ha más nem, akkor tényleg csak egy térkép az adott városról, az adott faluról, az adott környékről, egy illusztráció. A harmadik ilyen nagy pont, az pedig azok a fajta történeti elemek, amiket el tudsz mondani, el tudsz mesélni szóba. Gondolok itt olyanokra, hogy elkezdődik a játék, a karakterek nyilván vannak valahol, vagy érkeznek valahova. Itt el tudod mondani, hogy mi történt addig, amíg ők nem voltak ott. Hogyan funkcionált a világ egészen addig, amíg megérkeztek. És az már eleve megadja azt a fajta tónust, azt a hangulatot a karaktereknek, hogy milyen helyre érkeznek. Nyilván itt mindenki érzi a különbséget a között, hogy a karakterek betérnek egy városba, betérnek egy fogadóba, a mesélő pedig fölvázolja, hogy hogyan néz ki a fogadó belülről, kik vannak bent, milyen a hangulat, mennyire van sörszag, mennyire üvöltöznek vagy nevetgélnek az emberek, és mennyire más a hangulat a között, hogy a karakterek azzal kezdik a játékülést, hogy megérkeznek egy temetőbe. Azért itt nagy kontrasztokat lehet építeni csak azzal, hogy leírjuk azt, hogy hogyan funkcionált a kezdő szituáció azelőtt, mielőtt a karakterek megérkeztek. Illetve szintén ide tartozik ehhez a mesélés részéhez, hogy egy ilyen összefoglalót lehet összehozni. Ugye most ez főleg arra a részre vonatkozik, hogyha ez egy előző játékülésnek a folytatása, hogy például mik történtek az előzőekben. Mint egy ilyen, gyakorlatilag egy összefoglaló az előző ülésről. És még azt érinteném, amit Roló már mondott szintén, hogy különböző dolgokat hogyan írunk le, a különböző érzékszervekre támaszkodva. Ez egy nagyon jó dolog, viszont sokszor láttam már olyat, vagy néha esetleg még magamon is észrevettem, hogy leírok dolgokat, helyszíneket, karaktereket, nem játékos karaktereket, és sokszor ez elmegy egy olyan irányba, hogy túlságosan is leírunk valamit. Tehát olyan információkat osztunk meg ezekről a dolgokról, amik effektív fölöslegesek. Itt most megint csak gondolok olyan dolgokra, hogy bemennek mondjuk a karakterek egy szobába, nyilván el fogod mondani, hogyan néz ki, mit tartalmaz a szoba, de nem kéne minden egyes információt így egyből így ráönteni a játékosokra, hogy hány repedés van a falon, vagy hány ablak van a falon, melyikben van üveg, melyikben nincs még, hány darab porszem van a padlón. És ezzel arra próbálok utalni, hogy hagyjunk lehetőséget arra,
hogy a játékosok egy kicsit így föl tudjanak fedezni, hogy legyen mire rákérdezniük. Mert ha egyből mindent így rájuk öntesz, egyrészt az nagyon száraz lesz, és nagyon sok információ, aminek a nagy részét nem fogják tudni megjegyezni. A másik, hogy így egyből mindent tudni fognak, és nem lesz bennük az a fajta ilyen felfedezés vágy, hogy így hú, és akkor megkérdezem a mesélőtől, hogy na, és akkor hogy látom, milyen állapotban van mondjuk a fal. Repedezett, vagy omladozik, vagy már lejött róla a vakolat, vagy ki van festve szép, mikor festették ki, mennyire friss még. Szóval, hogy itt nagyon sok mindenre így rá tudnak még kérdezni, és akkor így be tudod nekik tömni ezeket a lyukokat, ezeket az információjukat. Szerintem ennyi, amit így hirtelen eszembe jutott erről. Egy nyúlparti visszórást szeretnék térni csak a hangeffektekhez, mert eszembe jutott most ezzel kapcsolatban, hogy mondtátok, hogy a fegyvercsörgés a többi, hogy a Foundry-ben egyébként van arra lehetőség, hogy ha ugye a támadásra a scriptelbe használjátok karakterlapról, hogy hozzá lehet rendelni hangeffektet is egyébként. Szóval egy csomó hangeffektet úgy be lehet rakni a játékba, hogy a KR-nek effektíve vele a játék, illetve nincsen vele dolga. Csak így ennyit értem, hozzá akartam fűzni, csak ennyi. Igen, én meg közben eszembe jutott, hogy ugye itt a témának a másik két felét azt egy kicsit levágtuk, tehát hogy ezek így műfajtól független dolgok, de mondjuk mi van az ilyen tényleg műfaj specifikus dolgokkal, és akkor ezt most kezdem én. Nem régiben volt egy Ten Candles játékom, ahol először meséltem, és egyébként még sose játszottam ezelőtt Ten Candles-t, ami egy tragikus horror történetet mesél el, aminek a végén mindenképpen meghalnak a karakterek, hogy ennyire tragikus, csak hogy így a hangulat miatt. És ott használtam például egy ilyen hangulatteremtő elemet, hogy nyilván volt egy írásos felvezető része, amit így felolvastam a játékosoknak, és rögtön, ahogy így elindultak, találtak egy ilyen kézi hangfelvevőt, amin lejátszottak egy üzenetet, de ezt az üzenetet, ezt ugye én előre fölvettem, megvágtam, megeffekteztem, és akkor lejátszottam nekik, és ez egy előttük lévő túlélőnek az ilyen utolsó üzenete volt. Ez egy ilyen 4-5 perces monológ volt gyakorlatilag, amit mellesleg a könyvben, tehát a Ten Candles szabálykönyvében megtalálható volt, csak nyilván lefordítottam nekik magyarra, de hogy úgy éreztem, hogy ez nagyon sokat így hozzátett hangulati elemként ahhoz, hogy meghallgatták egy előttük lévő túlélőnek az ilyen utolsó üzenetét, aki valószínűleg abban az időpontban már nem is volt életben. Most ezt ugye így kifejezetten a horror műfajnak a hangulat teremtéséhez. Illetve, ha már ugye horrornál tartunk, akkor szerintem nagyon fontos az, hogy támaszkodjunk azokra a fajta alapvető emberi félelmekre, amiktől az emberek általánosságban a valóságban is félnek. Hogyha így kicsit pszichológiai szempontból nézzük, akkor ugye az ismeretlentől, attól, amit nem látsz, meg a sötéttől. Vagy ezeknek bármilyen kombinációjából, bár ugye amit nem látsz, mert sötét van, az ebből a szempontból lehet ugyanaz nyilván, de hogy ez a 3 legfőbb olyan dolog, ami így félelmet szokott kelteni az emberekbe. Ezt nyilván nagyon nehéz úgy átadni egy ilyen terepasztalos szerepjátéknál. Szóval nehezebb sokkal átadni, mint ahogy az a valóságban kinéz. És itt jön be az, ami az utolsó szelete ennek a témának, hogy ugye az immerzió az, hogy mennyire tudjuk beleélni magunkat. Egyrészt mi, mint mesélők, másrészt a játékosok. De megszakadhatsz te, mint mesélő, bármennyire is erőlködhetsz, hogy teremts ilyen vagy olyan hangulatot, effektív műfajtól függetlenül, de ez mondjuk főleg a horrornál így kritikus. Tehát megszakadhatsz te bármennyire, hogyha a játékosaid nem képesek magukat beleélni az adott szituációba, az adott karakterbe. Tehát példának okáján most itt megint a Ten Candles-t fogom felhozni, tehát attól függetlenül, hogy megvan az a fajta metainformációt, hogy a karaktered a játékülés végén meg fog halni, a könyv kifejezetten kimondja,
hogy hinned kell abban, hogy túl fogod élni, meg kell legyen a remény, és ebbe így bele kell élned magad, mert különben így nem fog működni az egész. Mit gondoltak erről? Igen, itt elmondtál lényegében, hogy a játékosnak akarnia kell magát immerzálni, tehát beleélnie magát ebbe a játékba, a szituációba. Én erre mindig is azt mondtam, hogy így a tömegpszichózist így kicsiben el kell játszani. Tehát, hogy így egymást kell a játékosoknak is, meg a kámnak is manipulálni, hogy így beleértek, hogy igen, egy horror játék, és igen, itt félnünk kell, vagy reménykednünk kell abban, hogy itt lesz egy jobb folytatás. Úgyis, hogy tudjuk, hogy nem. Itt ugye azért fontos olyan játékosokat keresni, akik ebben partnerek, tehát igazából itt én szerintem nem is kell ezt túlmagyarázni, kell, hogy partnerek legyenek a játékosok is ebben. Igen, és szerintem viszont ehhez nagyban hozzátartozik az, amit a Rolóval a Player Workshopon beszéltünk róla, tehát a meta információknak és a meta tudásnak a megfelelő kezelése. Ugye itt egyrészt, megint csak a Tank Candlesnél maradva, hogy nyilván tudod, amit az előbb is elmondtam, hogy tudod, hogy a karaktered meg fog halni, de a karaktered ezt nem tudja, hogy meg fog halni nyilvánvalóan. És nagyon-nagyon sok ilyen dolog előfordul, hogy te, mint játékos tudod, hogy valami rossz fog történni, úgymond valami negatív dolog fogja érni a karakteredet, de a karaktered meg nyilvánvalóan nem tud erről az információról, és így úgymond bevállalod, hogy belemész abba, aminek egy rossz következménye lesz, csak azért, mert így marad immerzív, így maradsz benne a karakterben, így éled bele magad, mert úgy gondolod, hogy a karaktered ezt tenné az adott szituációban, és ketté választod a saját és a karakterednek a tudását, ami nyilvánvalóan egy nagyon nehéz dolog, meg ez inkább már játékos szempont, erről a Player Workshopon nagyon sokat beszéltünk, úgyhogy akit ez bővebben érdekel, azt ajánlom, hogy azt hallgassa majd meg. Roló, neked van esetleg valami gondolatod erről? Műfaj, specifikus hangulatteremtés. Roló visszacsatlakozik mindjárt, valószínűleg elment nála a hang. Addig érintsük egy kicsit a többi műfajt is, hogyha már így a horrorról beszéltünk. Tehát ugye a horroron kívül szerintem még a két leggyakoribb vagy legnagyobb ilyen műfaj, amit így meg lehet említeni szerintem. Az egyik az a fantasy nyilván, a másik pedig a sci-fi. Most tényleg csak így nagyon nagy vonalakban. Nyilván van low fantasy, meg high fantasy, tehát itt nagyon sokféle irányba szét lehet választani az egészet. Mit gondoltok akár a fantasy, akár a sci-finek a hangulat teremtéséről? Van-e különbség bennük, esetleg azokkal kapcsolatban, amiket már elmondtunk? A fantasyban nagyon pont, amit elmondtam nemrégiben, hogy a háttérzene, esetleg kocsmai háttérzene, amikor fogadó vagytok, ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó hangulatrendteremtő, meg ott a harczene az nekem kifejezetten tetszett, amikor találkoztam így egy másik kámera, ezt használta, csak azt hozzátett nekem. Meg a másik az, hogy de arról is volt már szó, hogy ahogy a NPC karakterképeit akkor rakják ki akár mindenki számára, amikor találkozunk vele először, vagy esetleg ha régóta nem látok, akkor megint kirakhatja. És hogy ha esetlegesen megoldható, akkor ilyen olajfestmény jellegű, akár AI generált képeket használni erre, az általában nem fog tenni a hangulatnak. Igen, ezek is nagyon jók, és még egy dolog jutott eszembe, most ez szintén nem műfaj specifikusan, hanem így általánosságban, az úgynevezett handoutok, tehát olyan kis, többnyire szöveges vagy képekkel ellátott rövid ismertető anyagok, amelyeket átadsz a játékosaidnak, fejenként így egyesével, általában ugye az ülés elején, ami tartalmaz mondjuk az adott ülésre, vagy az adott küldetéssel kapcsolatos információkat. Ezt például ugye, ha így műfaj specifikusan tekintjük, egy fantasy játéknál ez például lehet az, főleg ez nyilván, hogyha mondjuk élőjátékról van szó, akkor még nagyobbat tud ütni ez a fajta hangulatteremtő eszköz, mert például gyárthatsz előre ilyen kis pergameneket, meg összegyűröd a papírt, meg föltekered, megkötöd egy madzaggal, és akkor ezeket így odaadod a játékosaidnak, hogy ezt a levelet kapjátok valakitől, vagy tehát ilyesmikre gondolok.
Egy skifinél nyilván lehet ez valamilyen online üzenet, egy akármilyen rendszerben, esetleg egy pendrive, egy flash drive, amit megkapnak a karakterek. Szóval ezek is szerintem nagyon hasznos dolgok. És nem tudom, hogy Roló visszaérte közben már. Igen, Fantasyt, mikor annó játszottam többet, mi is kaptunk mindenféle ilyen mesterségesen megöregített pergameneken, mindenféle információkat és egyéb ilyen segédleteket, amiket a mesélő készített. Sőt, olyan is volt, hogy találtunk valami rejtélyes varázstárgyat, ami nem volt más, mint egy rozsdás fémdarab, amit a mesélő talált a hátsó kertjükben, kerti munka közben. Szóval lehet mindenhonnan inspirációhoz jutni. Nyilván skifihez is lehet ilyen egyéb dolgokat kitalálni, viszont én nagyon-nagyon nem tudok elmenni a horror segédletek és aspektusok mellett, mert horrorban, ha valami történik, valamilyen horror játékban, ez lehet akár horror fantasy, hagyományos horror, skifi horror, bármi, ha ott kap a játékos egy ilyen handoutot, az szerintem sokkal erősebb tud lenni, hiszen akkor van egy potenciálisan fizikai vagy egy információn keresztüli kapcsolata, ami így a való világban is elérhető számára, ami azt szolgáltatja, hogy hozzájáruljon a hangulat megteremtéséhez a horrorba, mert szerintem, hogy egy horrorjáték jól tudjon működni, ott van a legnagyobb szükség a játékosok részéről, hogy befektessenek a játékba, a történetbe, és hogy komolyan vegyék az egészet, hiszen a között is felmerülhetnek bármilyen bakik, elszólja magát a mesélő, egy mókás helyzet keveredik, hiszen barátok vagytok, és jól akartok szórakozni, biztos lesz olyan, ami mondjuk megtöri ennek a menetét, viszont könnyebb ezekkel az eszközökkel jobban visszarázódni. És hogyha már ebben így belekezdtem, akkor szerintem beszéljünk arról, hogy néz ki, amikor már fut maga a játékülés, és megteremtetted a megfelelő hangulatot, hogy érjük el azt a gördülékeny állapotot, amitől gördülékeny lesz a mese, és az interakció a játékosokkal. Mi történik akkor, ha esetleg mondjuk valamit nem találtál ki előre, vagy semmit, és improvizálnod kell, hogy hogyan fogd meg ezt, mint mesélő, vagy hogyan ütemezd mondjuk a játék alkalmat, mi legyen a kezdete, a vége, és mit kezdjünk mondjuk abban a helyzetben, amikor, amit említettem, megtörik ez a belemélyülés, vagy a játékosok, vagy a mesélő részéről, esetleg még egy olyan szinten érintve, hogyha játék közben akad valami problémája a mesélőnek a szabályokkal, vagy a szabályértelmezéssel. Ez most sok volt, de szerintem a többiek tudni fogják tartani, úgyhogy aki szeretne ebbe válaszolni, Andy Dovan. Igen, ez egy nagyobb téma, tehát itt sok ilyen apró dolog fölmerült. Hát a játék közbeni szabálykövetés, vagy az, hogy úgy kövessük a szabályokat, ahogyan le vannak írva, vagy rules as written, illetve a flow-nak az egész játék gördülékenységének a megszakítása. Ez kezdőként okozhat nehézséget, mert ahogy már volt arról szó, a játékosok gyakran nem arra mennek, amerre te kitalálod, nem azt csinálják, amit te kitalálsz, hogy csinálni fognak. Jönnek olyan váratlan helyzetek, amikre adott esetben még nem is egészen tudod a szabályt. Nyilván esetleg elolvastad, de nem foglalkoztál vele annyit, mondván ebben a kalandban úgysem lesz ilyen. Előfordulhatnak, viszont azzal érdemes számolni, hogy az ilyen esetek, amikor így szabályokat kell keresgélni, akkor ez nagyban meg tudja szakítani az egész játéknak a folyamatát. És tényleg el tudja venni ezt a fajta beleélést. Mind a mesélőtől egyébként, mind a játékosoktól. Itt, amivel ezen nagyban lehet segíteni szerintem az, hogyha a játékosoknak is megvan a szabálykönyv, és tudnak olyan konstruktív módon viselkedni, hogy ők is nézik a szabálykönyvet, és egy ilyen esetben ők is meg tudják nyitni a PDF-et, vagy ki tudják nyitni a könyvet, és fognak tudni segíteni a mesélőnek mondjuk a szabályok értelmezésében, meg eleve a megkeresésében, mert sokszor
egyébként az sokkal több időt vesz el, hogy mire megtaláljuk azt a szabályt, amit keresünk, nem is az, hogy értelmezzük. Az ilyen váratlan eseményekre egyébként nyilván mindig egy jó gyógyír, úgymond, hogyha improvizál az ember. Ugye az improvizáció egy olyan technika, ami a mesélőnek egy olyan eszközt biztosít, amivel egyrészt ezekből a váratlan dolgokból ki tudja magát vágni, de egyébként ezt lehet így fejleszteni. Tehát ebből lehet nagyon jó dolgokat kihozni. Az improvizáció nem mindenkinek fog menni elsőre, másodjára, harmadjára sem. A jó hír, hogy ezt lehet fejleszteni, lehet gyakorolni. És csak hogy egy pár szóba, hogy hogyan, mint mondtam a saját példámmal élve, nekem az működött a legjobban, hogy volt egy olyan barátom, akivel régebb óta barátok vagyunk, és én sokáig csak neki meséltem gyakorlatilag egyedül, és ezek kifejezetten ilyen improvizációs játékok voltak. Ha ilyen indítatásai vannak az embernek, azért ebből a szempontból szerintem a rendszeren is érdemes elgondolkozni, mert nyilván vannak olyan rendszerek, amik ezt jobban támogatják, meg vannak olyanok, amik kevésbé. Egyrészt, hogy maga az adott játéknak a settingje az mennyire van nyitva hagyva, úgymond. Tehát mennyi lehetőséged van egy-egy dolgot bővebben kifejteni. Például a kokáért föl tudom hozni a Mörkborgnak a settingjét, ahol kifejezetten nagyon-nagyon sok minden direkt nyitva hagyva van azért, hogy a mesélő a belátása szerint tudja alakítani. Vagy például, amit én nagyon sokat meséltem így egy embernek, ez Fate volt, Fate Core volt, és a Fate például tud úgy működni, hogy elindulsz úgy egy játékon, úgy egy karakterrel, hogy technikailag semmi nincs elkészítve a karakterből, mondjuk a nevén kívül. És úgy, ahogy előre halad a játék, úgy épített föl a játék közben folyamatosan a karakter. Tehát, hogy ez a fajta mechanika, ez nagyban támogatja azt, hogy egyébként a helyzeteket is tud improvizálni. Úgyhogy mindenképpen szerintem az improvizációnak a gyakorlása, meg használata játékokban, mind az ilyen helyzeteknek a mentésére, mind akár az egész játékra levetítve nagyon sokat tud hozzátenni, illetve ugye beszéltünk erről, hogy a szabályok. Tehát, hogy így nem találsz egy szabályt, vagy egyszerűen így nem tudod értelmezni, vagy ne adj Isten, tényleg kijön valami olyan dolog, amire így egyértelműen nincsen szabály. Ettől sem kell megijedni, ilyen előfordulhat. Ilyenkor szintén azt tudod csinálni, hogy improvizálsz, csak nem a settinget egészíted ki az improvizációddal, hanem a szabályait. Ugye a legáltalánosabb dolog, amit én észrevettem, hogy elő szokott fordulni, az az, hogy improvizáljunk egy-egy szabályt egy egyszerű dobás formájában. Ugye például azt hiszem, hogyha jól emlékszem, az Easy D6, SD6 keretrendszerben mond ki egy olyat a könyv, hogy így dobassa játékosokkal 1D6-ot, tehát egy darab 6 oldalú kockát, és ez a mindegy mit, csak ne egyes dobjanak. Azt hiszem így volt róla, ugye? Így van, mert az egyes a kritikus bal siker. Igen, tehát hogyha tényleg fölmerül valami olyan dolog, amire nincs egyértelmű megoldás, de nem is akarod feltétlenül a játékodat megszakítani azzal, hogy vagy azzal, hogy kikeresed a szabályt, vagy ha tudod, hogy nincs rá szabály, azzal, hogy most nekiállj és összetákolj 20-30 perc alatt hozzá egy szabályt, akkor mondd azt, hogy jó, rendben, dob rá egy D20-at, dob rá egy D6-ot, dob rá egy bármit, és annak az eredményétől így függővé tudod tenni, tehát gyakorlatilag így improvizálsz hozzá egy szabályt, viszont ezzel megmented az adott szituációt, az adott helyzetet, és te, mint mesélő, tudni fogod, hogy következőre akkor erre ki tudsz már találni akár egy saját mechanikát, ami tud így működni. Amúgy elmondtam, amit én is szerettem mondani, hogy akár ott a játék hevében, ha egy szabállyal nem vagy tisztában, vagy nem egyértelmű, akkor improvizálnod kell valamit. Még azt sem mondanám, hogy ragaszkodnom kell hozzá aztán egységesen az a új elgondoláshoz, hogy mondjuk következő játék alkalommal beszélt mindenkivel, hogy rájöttem, hogy ez lett volna a szabály,
de most már a döntésemet azt megtartjuk, és jövőben akkor is csináljuk szabályszerűen például. Tehát, hogy ezzel sincs nem baj, de az is egy járható opció, hogy vagy nincs rá szabály tényleg, és akkor most találtok rá valami megoldást, vagy ahogy elmondtad, hogy mint a Easy D6-ben, hogy ilyen esetben D6-tal is ne legyen egyes, szóval ez igazából mind járható, csak ugye a játékosokkal beszél meg aztán meg, hogy akkor most így lesz, vagy nem így lesz, hanem így lesz a későbbiekben miután. De játék közben ne akazd meg a játékosokat, meg játékot azzal, hogy te most nekiállsz egy nagy szabályvadászatba, hogyha egyébként minden más jól megy. Amit így érintettél most, egy pici dobam, és szerintem érdemes egy pár szót beszélni róla, az a visszamenőleges folytonosság, a retroaktív continuity, vagy retcon más néven. Tehát amikor rájövünk utólag, hogy valamit elrontottunk, nem is ezzel kellett volna dobni, az a szabály, ez nem is úgy volt, hogy akkor akár visszamenőlegesen megváltoztatni. Ez szerintem egy ilyen vízválasztó téma szokott lenni a mesélők között, mert nyilván van, aki azt mondja, hogy igen, elrontottuk, akkor ami 20 perccel ezelőtt volt, jó, akkor dobjuk újra, és akkor úgy menjünk vissza az időbe odáig. Vagy akkor itt fölvázoljuk, hogy oké, ez akkor nem úgy történt, akkor hogy alakult az elmúlt 20 perc annak a tükrében. Én személyesen annak a híve vagyok, hogy sokszor előfordul ilyen, hogy így észreveszem, főleg amikor új rendszereket próbálok ki, hogy valamit nem úgy csináltam, ahogy kellett volna. Én úgy vagyok vele, hogy én nem szeretem így úgymond retconolni, így visszamenőlegesen változtatni a múlton, hanem így elfogadjuk, hogy oké, rendben, ezt így közlöm a játékosaimmal, hogy így ne haragudjatok, de volt ez, ezt így elrontottam, ezt így kellett volna, és következő alkalomtól, mármint hogyha következőre ugyanaz a mechanika kerül elő, amit elrontottam, akkor következő alkalomtól már helyesen, az alábbi módon fogjuk használni, és akkor elmondom, hogy hogyan. Egyetértek, amiket mondhatok, tényleg csak annyi kiegészítés, hogy ez egy veszélyes dolog, vagy veszélyes játék tud egy kicsikét lenni, hogyha hozol egy ilyen gyors, ad-hoc szabályt valaminek a leírására, vagy valaminek a szimulálására. Felmerülhet az, hogy nem minden játékos ért vele egyet, vagy lesznek ellenszólamok. Itt talán ha ez megtörténik, akkor itt talán egy kicsit fontos a mesélői autoritást gyakorolni, de erről azt hiszem a jövőben fogunk beszélni. De az biztos, hogy megakasztani a flow-t nem olyan jó, ha mondjuk ez vagy PDF görgetéssel jár percekig, vagy fizikailag a könyvlapozgatással. Viszont ilyenkor, ha ez felmerül, szerintem nem szégyen, ha esetleg azt mondja a mesélő a játékosoknak, hogy figyeljetek, van most egy 5 percre szükségem, amíg ezt átgondolom, és esetleg addig, ha adott, akkor a játékosoknak is lehet engedélyezni esetleg egy rövid szünetet, hozzanak maguknak egy pohár vizet, vagy esetleg kimenjenek egy percre a játékból. Egy dolog még vissza az előző téma, az a szabálykövetés. Számtalan szerepjátékkönyvbe belefutottam, amelyik szokott szentelni egy bekezdést annak, miután ad egy áttekintést a játékról, vagy magáról a szabályokról, hogy a szabályokat mindaddig érdemes csak használni, amíg nem állnak a történet és a játék útjába. Mert a történetnek és a játéknak kell az elsőnek lennie, a szabályok azok másodlagosak. Ezt olyan értelemben is érdemes nézni, hogy addig, amíg közösen játszunk és szórakozunk egy bármilyen világba, amögé rakhatunk bármilyen más szabályrendszert, ami elősegíti azt, hogy ebben az adott világban elmerüljünk és kalandozzunk potenciálisan. Úgyhogy a szabályok ilyen szempontból az én felfogásom szerint másodlagosak szoktak lenni, és vannak készítmények, vagy ilyen játékok, amik erre fel is hívják a mesélők és a játékosok figyelmét is. És bocsánat, ez csak később jutott eszembe. Semmi gond, mert ezzel eszembe jutottál valamit ezzel kapcsolatban, ami szerintem nagyon fontos, ami nagyban egyezik azzal, amit most te elmondtál, de inkább én ezt úgy fogalmaznám meg, hogy a szabályokat mindaddig érdemes követni, amíg a józanésznek a határain belül vannak. Például a kukáért volt most nem régen egy Warhammer 40.000 Wrath and Glory játékom, ahol egy ellenséges csoportosulásra nyitottam tüzet. Ők
többen voltak, de egy csoportként voltak kezelve. És a szabály azt mondta ki, hogy ahány 6-os dobok, a csoportnak annyi tagját sikerül a más világra küldenem, de abban a pozícióban, ahol én voltam, a csoportnak csak 3 tagjára láttam rá. És bár 4-6-os dobtam, 4-nek kellett volna meghalnia, a józanész azt diktálta, hogy csak 3 fog meghalni, mert így fizikailag nem látok többet, tehát nem tudok többre rálőni. És ezzel próbálom így szemléltetni, hogy persze érdemes követni a szabályokat mindaddig, ameddig észszerűek maradnak. Tehát, hogy amikor egy szabály így egyértelműen ellentmond a valóságnak, meg a fizika törvényeinek, vagy bármilyen észszerű dolognak, akkor azt nyilván te, mint mesélő, nyilvánvalóan jogod van áthányni, és hágd is át az észszerűségnek a határain belül. Én ezt mondanám. Igen, ez mind azon múlik, hogy mennyire szeretnéd földhöz ragadottabbá, vagy inkább sokkal szürreálisabb, fiktívebbé tenni az egészet, és ez nyilván azon is alapul, hogy a játékosoknak milyen szintű valóságtól való elragaszkodása komfortos. És akkor a következő szelethez haladva, a szünetek beiktatása és az immerziónak a megtörése. Szerintetek hogy lehet ezt a legjobban kezelni? Nyilván itt egy játékülés alatt van szó erről. Például, hogyha mondjuk most akkor egyértelműen a horrorra is jutalsz, ezzel gondolom, ott nagyon fontos, hogy ne törjék új hangulatot, hogy fél vagyunk jelentet, hogy ott általában a legtöbb játékban jelenet alapúan szokott történni a dolog, tehát hogy minden jelentnek általában célja van, és ez esetben meg lehet azt csinálni, hogy egy jelenetnek a végén 2 jelenet között tartasz szünetet, és ha esetleg taktikusabb is vagy, akkor vagy azt mondod, hogy egy cliffhangernél fogsz szünetet tartani, de nyilván ez nem úgy mondom, hogy minden cliffhangernek kell, csak amikor itt eltelik, tegyük fel egy tervezett 4 órás kalandból eltelik, mit tudom én, egy óra mondjuk, és már érzed, hogy mindenki csak a figyelme, akkor ha akkor mindenki cliffhangeres jelenet, akkor mondhatod azt, hogy na akkor most, mert akkor minden játékos úgy fog visszajönni utána, hogy húha, most itt történni fog valami, és akkor rögtön vissza tudják rátudni játékba, és nem azzal, hogy épp most nyugi van, és akkor lehet, hogy lassabban jönnek vissza a hangulatba amúgy is. A végén, vagyis szerintem még később fogunk ezzel foglalkozni még a mai nap, hogy ez a cliffhanger, vagy hol áll meg a történet. Ha én is egy horroros példát mondhatok, akkor az én egyik első Call of Duty játékomban végig egy ilyen kisebb lámpafényénél, egy ilyen gyér félhomályban játszottunk, tehát még a karakterlapokat is nehéz volt kivenni, és amikor szünetet tartottunk, csak akkor kapcsoltuk fel a rendes fényeket, hogy akkor mindenki ki tudjon menni levegőzni, vagy rágyújtani addig, de egyébként félhomályban játszottunk, és már az egy ilyen hangulatot adott, hogy így a külvilágból idéztük meg magának a játéknak a hangulatát, és ezzel a fénnyel, ahogy így játszottunk, volt egy ilyen, szó szerint egy ilyen sötét és fényes választóvonal között, hogy mikor vagyunk benne a játékban, mikor merülünk el benne, és mikor vagyunk kint a valóságban, és történnek a való életbeli dolgaink. Hát ezekhez a szünetekhez és az immerzió megtöréséhez én azoknak a játékosoknak a táborát erősítem, akik így nem szeretnek szünetet tartani. És most itt nyilván leszámítom az ilyen mosdót és egyéb életfunkcióknak az ellátására vonatkozó szüneteket, de hogy nálam akár mint mesélő, akár mint játékos, rendkívüli módon így meg tudja törni a beleélésemet az, hogy tartunk egy 10 perces szünetet, pláne hogyha többet is. És legfőképpen azért, mert attól félek, hogy még ha én így benne is tudok maradni a szerepben, meg úgy a hangulatom is megmarad, hogy esetleg a többieknek nem. És az ettől való félelem, ami általában egyébként be is szokott igazolódni, az nekem így nagyon tönkre tudja tenni a hangulatot, meg a beleélésemet. De hát ez most az én véleményem, szóval, hogy ez nem jelenti azt, hogy akkor így kell kötelezően csinálni, vagy hogy ezt javaslom. Sőt, mi több, azt javaslom mindenkinek, hogy ezt mindenki maga tudja eldönteni, hogy neki mi a megfelelő. Esetleg akár a 0. alkalom, tehát a Session Zero során, vagy azon kívül érdemes egyeztetni
erről is a játékosokkal, hogy kinek mi az igénye, hogy meddig tud úgymond egy helyben ülni, és fókuszálni, tartani a hangulatra való összpontosítását. Nyilván ez egy ilyen hosszabb játék alkalmaknál válik még relevánsabbá. Tehát én játszottam ilyen egész napos maratonjátékokat, ahol rendesen volt ebédszünet. Ez egy olyan dolog, hogy ez is kicsit néha a mesélő felelőssége olyan szempontból, hogy figyeljen mind az időre, hogyha mondjuk kezdenek a játékosok például a figyelmük fáradni, és szükség lenne egy kis friss levegőre, vagy egy friss pohár vízre nekik, akkor lehet nyugodtan szünetet tartani. Itt a mesélőnek még azért van nagyobb felelőssége, mert érdemes úgy alakítani a történetet, egyrészt vagy egy ilyen magasabb momentumnál abba hagyni, mert akkor a játékosok izgatottan az 5 perces szünet vége előtt 2 perccel már ott fognak ülni az asztal vagy a Discord körül, hogy folytassuk, vagy éppen akkor, amikor egy ilyen kényelmesebb, nem tudom, mondjuk felszereléseket, vagy egyéb províziókat gyűjt be a csapat, és esetleg nincs is szükség minden játékosra, akkor lehet egy ilyen finom 10 perces szünetet tartani, és akkor egy ilyen rotációba addig, természetesen úgy, hogy a mesélő is juthat friss levegőhöz és egy 10 perc szabadidőhöz, de utána lehet folytatni nyugodtan a játékot, de ahogy mondtam, ez inkább ilyen hosszabb játékoknál releváns, hogyha ilyen maratonibb futamokat tartatok. Először nem valószínű, bárki tudja, hogy az első alkalom milyen hosszúra nyúlik. Igen, ennek a másik oldalát is megragadnám egy kicsit, hogyha van olyan valaki, mint én, hogy így nem szeret szünetet tartani, de a játékosok például igényelnek egy szünetet, és akkor megbeszélitek, hogy jó, rendben, most egy 10 perc szünet, de akár akár több játékos, akár felváltva ott marad az asztalnál, és velük addig úgymond tudsz tovább játszani, mert nyilván itt olyan narratív játékról van szó, hogy amíg a többiek különböző életfunkciókat látnak el, addig te az adott játékossal narratívan arról beszélgetsz, hogy hogyan megy el vásárolni, mit mond a kovácsnak, mit vesz a boltba a valamelyik nem játékos karaktertől, és ezzel is egyrészt igen, a saját immerziódat. Bocsánat, közölök, de ez feltételezi azt, hogy a mesélőnek nincs szüksége szünetre. Abszolút, tehát ezzel kezdtem, hogyha esetleg van ilyen, tehát ez egyértelmű, igen, tehát hogy ez csak abban az esetben, és ez így ebben az esetben tud neked, mint szünetet nem igénylő mesélőnek segíteni abban, hogy megtarts te is az immerziót, illetve esetleg a játékosoknak is egy kis játékélményt tud hozzáadni, nyilván ehhez a játékosok is kellenek, tehát hogy ez nem egy kényszer, hanem hogy mondod nekik, hogy ha van olyan, aki esetleg csak kimenne rágyújtani, de másnak kell 10 perc, mert még mást is szeretne csinálni, hogy akkor aki így előbb visszaér, akkor azzal lehet addig egy ilyen kis narratív játék, ameddig mindenki más vissza nem ér például. Jó, a következő témánk az a játékülésnek a befejezése, és illetve még ehhez kapcsolódóan a játéknak az úgymond elmentése, ez a save game effect. Ugye gyakran előfordul az, most így hátulról megyek előre, tehát gyakran előfordul az, hogy egy játékülést úgy kell befejezzünk, hogy nem érünk valaminek a végére. Ez ugye főleg akkor tud probléma lenni, hogyha valami olyan helyen ér véget a játék, ahol így úgymond az akció közepén. De független ettől, hogy hol ér véget, mindig mondhatjuk azt, hogy így elmentjük úgymond a játékot az adott stádiumba úgy, ahogy van, minden karaktert ott, ahol van, úgy és ahogy van, és akkor innen folytatjuk következőre. Ez csak azért érdekes, és azért említem így meg, mert nemrégiben volt egy olyan alkalom, amikor szembe jött az, hogy föl lett így hívva a figyelmem arra, hogy erre így van lehetőség, hogyha egy játék során nem végzünk az adott történettel időben, akkor így elmentjük. És nekem így 15 év után meg se fordult a fejembe az, hogy esetleg erről valaki nem tudhat. De igen, szóval csak azért mondom el, hogy így, aki esetleg nem tudja, azt tudjon róla, hogy persze lehet ilyet is, hogy így ott, ahol van, megállunk, és következőre innen folytatjuk. Nyilván ez úgymond egy kényszerhelyzet, mert
sajnos nincs több időnk, hogy folytassuk az adott játékülést. De szerintem ez egy jó módja annak, hogy talán ez a legjobb módja annak, hogy így az ilyet befejezzük. És hogy maga egy normál esetben hogyan fejezünk be egy játékülést úgy, hogy annak legyen is egy íve. Erről mit gondoltok egészen konkrétan? Hát ugye kicsit hasonló, mint amit mondtam a szünettartásnál, de mondjuk ez tervezéssel egyébként valamilyen szinten, hogy érdemes-e egy úgynevezett high note-on, tehát egy cliffhangeren, tehát úgy befejezni, hogy a játékosok akarják folytatni legközelebb, hogy alig várják, hogy te jó lenne ezzel folytatni. A játékosok kattogjanak két játék alkalom között, hogy mi lehet, hogy lehet. Aztán, hogyha esetleg tehát több improvizációra támasztjuk egyébként a KM, akkor esetleg még tud ebből inspirálódni és egy picikét kikérdez játékosokat, hogy esetleg mi legyen annak a cliffhangernek egyébként a lecsapása, lezárása, de ez mondjuk ez inkább ilyen high advanced szervezett dolog részemről. De mindenképpen egyébként érdemes úgy befejezni, hogy vagy úgy, hogy mint mondtam, hogy valamit várjuk, hogy történjen, vagy pedig úgy, hogy egy nagyobb lélekvételnyi szünet van éppen a karakterek életéből, és akkor esetleg egy kis két alkalom között egy kis downtime is beleférhetne esetleg. Tehát ez a kettő nálam, ami ha nem kényszerből kell megállítani nyilván. Ha kényszerből kell megállítani, akkor nyilván ott nincsen mese, de ha nincsen kényszer, akkor ez a kettő, amit én szoktam támogatni, hogy így legyen. Igen, tehát egyrészt ez a videójátékokból ismerős lehet ez a mentett állás, hogy így el tudjuk tárolni. Itt fontos azt fejbe tartani, hogy érdemes minden játékosnak és a mesélőnek is minél részletesebben körülírni azt, hogy hol is hagyták abba, és update-elni esetleg a statisztikáikat, vagy a felszereléseiket a karakterlapon. Másik pedig ez a fokozott pillanatban abba a hagyása a játéknak, vagy akár a befejezés végén egy újabb, egy ilyen csavar, vagy egy újabb történeti szál, vagy egy ilyen új motiváció bemutatása, ami felkeltheti a játékosok érdeklődését, és a két játékalkalom, vagy a folytatás között izgalommal tölti el őket és várakozással. Ennek én nagyon nagy rajongója és használója vagyok. Másrészt én szeretek úgy gondolni két játékalkalomra, vagy így a játékalkalmak sorozatára, mint egy tévésorozat. A tévésorozatoknak is, ami mondjuk egy ilyen epizodikusabb formátumot követ, ott simán lehet azt csinálni, ami korábban említett, hogy minden egyes játékalkalom az egy ilyen kalandja, vagy egy ilyen utazása valamilyen módon a szereplőknek, és két ilyen kaland között eltelhet egy kis idő, újra feltöltik készleteiket, felgyógyulnak sérüléseikből, és teljes erőből készen állnak az újabb nehézségekre és konfliktusokra. Vagy, ahogy szintén tévésorozatok végén a főszereplő végre elnyeri szíve hölgyének kezét, ám az utolsó pillanatban valaki egy pisztollyal lelövi, és nem tudjuk meg, hiszen a következő heti adásból derül ki, hogy vajon ki volt az elkövető, úgyhogy én ezt a formátumot is nagyon szeretem használni, és ez valószínűleg hatékonyabb abban, hogy így fenntartsa az érdeklődést, míg ez az epizodikus megközelítés, ez inkább már így, ha egy rutin, vagy van egy ilyen alapvető érdeklődés a játékosok részéről, hogy érdekeltek, hogy minden hétről hétre, vagy alkalomról alkalomra részt tudjanak venni valamilyen kalandba hosszú távon. Igen, ezek elég jók. Itt egy kicsit elgondolkoztam egyébként, mert a múltkor már így kifejeztem azt, hogy én szoktam hiányolni a játékosaim felől azt a fajta, nem is tudom, hogy mondjam, nem feltétlen rajongást, inkább érdeklődést, hogy a két játék alkalom között olyan érzésem van, mint hogyha az egész játék az így nem is létezne. Tehát megtörténik a játékolás, és a következőig így se kép, se hang, így senki nem reagál semmit, senki nem mond semmire semmit, nincsenek visszautalások,
Esetleg, nem is tudom, valakitől hallottam, talán Dobon tőled, hogy így mémeket csinálni az előző játéküléseknek az ilyen aranyköpéseiből, vagy ehhez hasonlók. Igen, tehát hogy ez a fajta interakciói nincs meg. Úgyhogy én például azt tudnám erre így elsődlegesen mondani, főleg a játékosoknak, meg játékos szempontból, hogy ha így tényleg tetszik egy játék, meg így tényleg érdekel, akkor érdemes valamilyen módon így interaktálni a játékkal, meg a mesélővel így 2 alkalom között. Azért főleg kampányoknál átlagosan elmondható, hogy a kampányok általában hetente, 2 hetente, vagy esetleg havonta szoktak működni. Még az 1 hét is tud úgymond nagyon sok idő lenni 2 között. Nyilván ez nagyon perspektívikus, hogy ez kinek a szemszögéből mennyi időnek telik, de azt mindenképp érdemes figyelembe venni, hogy ha van egy mesélő, aki nyilván azért meséli az adott játékot, az adott rendszert, az adott settinget, mert tetszik neki, és így nagyon, nagyon beleéli magát, meg nagyon sok időt fordít rá, sokat foglalkozik vele, utána meg úgymond 1 hétig így lógva van hagyva, hogy így senki hozzá se szól, azért az mesélői szempontból így rosszul tud esni. Nekem legalábbis biztosan, ezt mindenki maga tudja megítélni, de egy kicsit elkanyarodtam most megint a játékosi lét felé, tehát hogyha visszatérünk ide, hogy mesélői szempontból hogyan lehetne indukálni azt, hogy a játékosaid így interaktáljanak is veled mondjuk 2 játékalkalom között. Ez egy jó kérdés, erre talán én nem fogok tudni megfelelő választ adni, mert hogy ez nekem sem nagyon sikerül. Úgyhogy azok teljesen jók, meg nekem is ilyen jó tippek, meg pozitívumok, amit most a többiek elmondtak. Minden esetre nyilván a különböző releváns információknak a megosztása, akár a következő kalandból, mint a Rolónak a tévésorozatos példájánál mutatva, mint egy ilyen előzetest, egy trélert így, akár írásos formában, akár képek formájában tudsz így szolgáltatni a játékosaidnak a következő játékülésről, játékalkalomról, és akkor azt talán fölébreszti bennük kicsit jobban azt a vágyat, hogy így esetleg rákérdezzenek 1-2 dologra, vagy meg lehet ezt tenni olyan formában is nyilván, hogy kicsit így ködösebben megfogalmazni a következő ülésnek mondjuk a kiinduló pontját, direkt úgy, hogy ugye lehessen így rákérdezni. Ez szintén egy kicsit hasonló ahhoz, mint amit a leírásoknál mondtam, hogy így hagyjunk teret annak, hogy legyen mire rákérdezni. Mert hogyha minden információt csak így kiöntünk, az nem feltétlen jó. Igen, ezt szerintem tök jó keretbe foglalja olyan módon, amikről mai napon ebben az adásban beszéltünk, hogy például a hangulatteremtés, információközlés a játékosok számára, megfelelő információk, és hogy ezt a belemélyedést ebbe a játékba, vagy ezt az átlényegülést fent tudjuk tartani 2 alkalom között is, és akkor ezt is lehet ilyen mindenféle segédletekkel, vagy pusztán információkkal, vagy az előbb említetted ezzel a előzetessel, ami lehet akármilyen médiatartalom, nem is muszáj médiatartalomnak lenni, pusztán csak valami hangulatkeltésnek. Ezeket is mondjuk 2 játék alkalom között, attól függően mennyi idő telik el, ezt lehet különbözőképpen így csepegtetni a játékosoknak, attól függően, hogy mekkora interaktivitást érzünk a játékosoktól, vagy ilyen elköteleződést a játékunk iránt, amit mesélünk nekik. Így van, és úgy látom, hogy közben a témáinknak a végére értünk, úgyhogy foglalkozzunk egy kicsit azokkal a kérdésekkel, észrevételekkel, amit a hallgatók küldtek itt közben. Szóval Oli írta, hogy a háttérzene lejátszását Discord keretein belül hogyan oldjátok meg. És erre válaszolt Semmes, remélem jól mondom a nevet, ha nem, akkor ne haragudj. Én a hangcsatornán belül a tevékenységekkel a YouTube-ot húzom be, ahova be tudok rakni egy általam korábban összerakott lejátszási listát, amiben van minden, ami az adott kalandba kellhet, és közben tudom váltogatni.
Igen, a Discordon egyrészt valóban a tevékenységek közül a YouTube-ot kiválasztva, ez is egy jó megoldás, hogyha fönt van YouTube-on. De egyébként, ahogy Doban is írta, vannak különböző olyan Discordos botok, amik alkalmasak arra, hogy be tudod őket hívni az adott csatornára, és akkor tudsz velük lejátszatni mindenféle zenét különböző forrásokból. Ugye nyilván ezeknek a fajta módszereknek azért megvannak a limitációi, hát azért azzal nem fog tudni vetekedni, hogy egy virtuális terepasztalon, például egy Foundry-ba vagy egy Roll20-n be tudsz rakni file alapon saját hangokat, akár hangeffekteket, akár zenéket, és ezeket tetszőleges időpontokban lejátszani. Illetve igen, még a Discordon a soundboard is, aminek nem tudom, hogy mi a magyar megfelelője, mert nem használom magyarul a Discordot, de oda is egyébként igen föl lehet rakni még hangokat. A technikai kérdésként válaszolok a soundboardos részre, hogy ugye vagy kell lenned jogosultsága, hogy be tudjál rakni oda újabb fájlokat nyilván, vagy saját szerveren kell csinálni, hogy be tudjad a saját hangot rakni a soundboardra, szóval ezzel kell vigyázni picikét, de egyébként vannak third party soundboardok is, hogyha esetleg a Discordos nem megoldható. Igen, viszont azért a soundboardnál a Discordon arra érdemes figyelni, hogy például most a Hive Nexus szervere level 1-es, tehát első szintre van föl boostolva, szóval, hogy a level 1-es boostolással a soundboardban 24 elérhető hely van, és ez így szerver szinten. Tehát, hogyha azt veszik, hogy hány mesélő, meg hány játék megy, és mindenkinek azért kéne egy pár zene, meg egy pár hangeffekt, akkor az sajnos soundboardon nem fog elférni. És gyanítom, hogy egy olyan szerveren, ami még 1-es szintű sincs, ott még kevesebb lesz ezeknek a férőhelyeknek a száma. Úgyhogy azt azért így teljes mértékben nem tudnám betudni egy jó alternatívának, erre akartam kiukadni. Igen, annyit még hozzáfűzök, hogyha esetleg van nitrója valakinek, tehát ugye premium felhasználó, és a szerver nincs megtiltva, nem tudom, hogy búzok kötött esetleg, akkor ugye tudsz más szerveren lévő dolgokat behúzni, mármint úgy, hogy nem terhelve a szervernek az alapját, nem tudod lejátszani őket, de sok szerveren találkoztam azzal, hogy nem bírtam lejátszani ott máshonnan hozott máshonnan jövő fájlokat, szóval ott vagy le volt tiltva, vagy buszról volt kötve, azt nem jártam utána még. Igen, ugye, illetve még mindig így a legegyszerűbb, legalternatív megoldásnak az van, hogy elkülded a játékosoknak, hogy tessék itt a háttérzenének a fája, rakd be, hogyha ezt így szeretnéd hallgatni, ha meg nem, akkor meg nyilván nem. Van-e még ide hozzáfűzni való, vagy mehetünk a következő Menjünk tovább. kérdésre? Rendben. Xav kérdezte, hogy milyen rendszert ajánlanátok első alkalmas meséléshez. Van szerintetek olyan rendszer, ami esetleg jobban segíti az első alkalommal járó nehézségek leküzdését? Mit gondoltok? Ez egy igen összetett kérdés, attól függ, kinek milyen mentalitása van. Én ugye első tényleges kampányt én D&D 3-ot bekezdtem mesélni. Lehet, nem javasolnám mindenkinek, hogy abba kezdenem, mert ez rengeteg munka volt részemről. Nekem most így nézve a mai hozzáállását a kiadóknak is a dolgokhoz, bármi olyan rendszernek van Kickstart modulja, azzal el lehet kezdeni, majdnem kezdőködik mesélni. Nyilván ritka kivételek egyike az olyan nagyon káncs rendszer, ami kezdőknek amúgy is tényleg kicsit bonyolultabb lehet. De egyébként általában olyan rendszerek, amik itt a Mini D6, meg egyéb ilyen Rules Lite, esetleg még OSL címkés ellátott rendszerek, ezek általában egyszerűek a szabályok és dobásaik is nincsenek túl bonyolítva, csak nyilván nagyszerűség abban rejlik, hogy emellett a hátrányuk meg az, hogy nem tudsz benne mindent is megcsinálni, vagyis nem tudsz, úgy hogy nincsen mindenre szabályszerűen levezetni minden, tehát sokat kell benne improvizálni, hogyha a játékos esetleg kívül akarna mozogni a eddig leírt szabályokon. Én egyébként még lenne most, majd leírom a listát később esetleg, mikre gondoltam még, mert én nekem csomó olyan rendszer a tartsómban, ami nem kifejezetten nagyon egyszerű, de nem is túl kráncsi, és egyébként szerintem teljesen használható, de az a baj, nem készültem fel ebből a kérdéssel, szóval majd látom többet nem esetleg ők nekik van még rendszer a tartsókban. Én ide behoznék egy ilyen forró nézőpontot a saját példámból.
Én annó, mikor elkezdtem játszani, én egy közel 500 oldalas A4-es, egy ilyen zöldborítású fantasy játékkal kezdtem játszani. Direkt nem mondom a nevét, aki tudja, azt tudja. És én úgy gondolom, ebben én pont ellentétes véleményem vagyok. Tehát igen, léteznek ezek a roguelike játékok. Most sorolhatnánk egy csomót, vagy ilyen OSR jellegű. Viszont szerintem mind a mesélőnek, mind a potenciális új játékosoknak nagyobb könnyedség egy olyan rendszert használni, amihez van egy ilyen kézzelfogható, kitalált, jól felépített világ, mert abba bele lehet jobban merülni, hiszen van egy kialakított világnézet, egy ilyen szabályrendszer ahhoz, ami jelenlegi szituációk, vagy a jelenlegi történetedben a szituációk felmerülhetnek, és nem neked kell improvizálni. Szóval első alkalomra még, hogyha nagyobb vállalás is egy ilyen rendszer, az biztos, hogyha sikerül elsajátítani és megbirkózni egy ilyen 500 oldalas, teszem az zöldborítós könyvvel, akkor az egy darabig, pusztán amiatt, hogy mennyire konzisztens a világ és a szabályrendszer, az egy jó darabig az meg fog téged tartani, mikor így próbálgatod bontogatni a szárnyaidat, mint mesélő. És utána később rá lehet menni az olyan rendszerekre, amik kiszednek egy csomó dolgot, vagy mondjuk áramvonalasítanak, hiszen akkor már lesz elég tapasztalatod ahhoz, hogy megküzdj ezekkel a rendszerekkel, amikben mondjuk egy teljesen implikált setting van, és neked kell azt kidolgozni, vagy kitölteni a játékosok számára. Az én nézőpontom is kicsit forró lesz szerintem. Két oldalról tudom ezt megközelíteni. Az egyik az, hogy én Shadowrun 3-on kezdtem el a pályafutásomat még annó. Nem volt egyszerű. Tehát az is, ez szerintem attól függ, hogy milyen az adott embernek tényleg a mentalitása, meg a hozzáállása. Tehát lehet az is egy út, hogy bedobod saját magadat a mélyvízben, aztán majd kapálózol, hogy mibe tudsz megkapaszkodni. Tehát kezdhetsz egy ilyen nagyon vaskos, komplex rendszerrel, de egyébként a másik ilyen megközelítése az, hogy nyilván valami olyan rendszert választasz, ami egyrészt szabályügyileg egyszerű, setting tekintetében sok mindent nyitva hagy neked, hogy nem köti meg úgymond annyira a kezedet, illetve az, hogy vannak ebben olyan dolgok, amik segítenek neked, mint mesélőnek, és akkor ezeket most kibontanám egy kicsit. Tehát, hogy egyrésztről szabályszinten egyszerű. Itt most csak, hogy példát tudjak mondani, a Mörkborg és a Borg alapú rendszereket tudnám ilyennek mondani, amiknek a szabályai technikailag 2 darab A5-ös oldalon elférnek. Tehát, hogy így ennél egyszerűbb biztos, hogy van, de szerintem ez pont lefedi azt a fajta egyszerűséget, amit mint mesélő, mint játékos nagyon egyszerű elsajátítani, és ebben a két oldalban sincsenek komplex matematikai számítások, tehát nem szükséges hozzá semmi. A következő az a settingnek a nyitva hagyása olyan szinten, hogy tudjál hozzá mesélni dolgokat, saját dolgokat persze. Itt szintén a bármelyik borgot, de a Mörkborgot tudom felhozni, hogy a setting tekintetében nagyon sok mindent direkt úgy nyitva hagy, hogy rengeteg mindent nem csak ki tudsz, hanem ki is kell találnod. És a harmadik pedig az, hogy az olyan mesélői eszközök, amiket a kezedbe ad a játék, ezek közül főleg részben a hangulatteremtés, részben pedig ez, hogy segít neked. Ezek például lehetnek ilyen random táblázatok, mind akár a begyűjtött zsákmányra, hogy mit találsz a holttesteken, hogy milyen ellenfelek lesznek a szobában. Rengeteg mindenre, rengetegféle random táblázatot lehet felhozni különböző könyvekből. A borgokban egyébként nagyon sok ilyen van, tehát azt ebből a szempontból is így tudom ajánlani. De csak, hogy ne borgot mondjak, hanem mondjak mást is. A Forged in the Dark rendszer, ami ugye a Blades in the Dark alatt működik, és vele együtt született meg. Neki például van egy olyan tulajdonság, amit én nagyon szeretek, és én úgy élem meg, mint egy ilyen segítő eszközt abban, hogy mint mesélőnek nekem segít a rendszer, hogy ott például úgy működnek a
a dobások, most csak nem fog belemenni nagyon mélyen, csak így felszínesen, hogy értsétek, hogy hogy ilyen megközelítés jellegű akciók vannak, mint például a lopakodás, mint prowl. És akkor, amikor a játékos elmondja, hogy mit szeretne csinálni, én megkérdezem tőle, hogy rendben, mivel és hogyan szeretnéd ezt csinálni. Ő elmondja, hogy melyik jártasságával szeretné elvégezni ezt a tevékenységet, és elmondja, hogy hogyan. És hogy ez mesélői szempontból egy csomó terhet levesz úgymond a vállamról, hogy nem én mondom azt, hogy na most akkor dobj egy erőpróbát, most dobj egy akaraterőpróbát, most dobj egy akármilyen másik próbát, hanem a játékosnak kell elmondania ezt, és ez például szerintem egy olyan mesélői eszköz, ami segít abban, hogy jobban menjen az egész játék, meg hogy minél több mindent vegyen le a mesélőnek a válláról. Úgyhogy bármelyik ebből a tekintetből, bármelyik Forged in the Dark játékot tudom ajánlani, ki volt a kép mondjuk a Blades in the Darkot, de egyébként van gyakorlatilag majdnem mindenféle műfajban Forged in the Dark alapú játék, a skifin keresztül a fantasin át egészen a horrorig, úgyhogy lehet belőle válogatni. Ha konkrétumot keres valaki, akkor azt is tudok ajánlani persze. Még így záró gondolatként én hozzátenném azt, hogy szerintem még egy ilyen nagyon forró nézőpont, így a 3-4 után még plusz egy, hogy szerintem a játékválasztásnál annak kell döntenie, amit te, mint mesélő, és mint a játékosok, amit élvezdétek, és mivel bele tudtok fektetni energiát és szándékot. Mert akkor nem fog számítani, hogy ez most egy Burke jellegű játék, egy Blades jellegű játék, egy Shadowrun Third Edition, vagy egy ilyen zöldborítós 400 akárhány oldalas monstrum, de még annál nagyobbak is vannak, meg ugye kisebbek is. Igazából az, amiben így bele tudsz fektetni te, mint mesélő és játékos, és úgy gondolod, hogy legalább egy alkalmat, de inkább többet ezzel így tudnál játszani te is, és a játékosaid is. És akkor ez a vágy szerintem le fog küzdeni minden olyan akadályt vagy nehézséget, például az, hogy sok a szabály, nehéz a világ, de ha így felkelti az érdeklődésedet és érdekel, akkor szerintem az mindennél egy nagyobb motivációt tud adni, vagy lendületet. Igen, ezekkel teljesen egyet tudok érteni. Ja, és úgy látom, hogy a kérdéseinknek a végére értünk, úgyhogy itt most le fogjuk zárni ezt az adást. Viszont 2 hét múlva hétvégén ugyanígy fogjuk folytatni tovább, ahol fogunk majd beszélgetni további témákról, például a nem játékos karaktereknek a kezeléséről, a különböző ilyen harci helyzeteknek a kezeléséről, és még sok másról. Illetve ne felejtsétek el, hogy elindult ugye a mentor program is, oda is lehet jelentkezni mind-mind mesélő, mind-mind tanuló. Nagyon szívesen bárkit megtanítunk úgymond mesélni, kicsit fogjuk a kezét. Illetve ugye a múltkor volt egy alkalmas player workshop is, ahol ugye a játékosi létnek a különböző aspektusait beszéltük ki Rolóval. Azt is, ha tehetitek és szeretnétek, akkor hallgassátok vissza. Főleg így, hogy most ebben az adásban elég sok referencia volt a player workshopra. Egy gyors megjegyzés még, hogy attól, hogy valaki valahol mentor, még lehet más a tanuló, és vice versa, szóval nem abszolút egy szerepkör ebben a szituációban. Így van, ezt alá tudom támasztani. És akkor én személy szerint köszönöm a figyelmeteket, köszönöm, hogy itt voltatok és meghallgattatok minket, és várunk titeket a következő adásra is. Sziasztok! Sziasztok! Köszi szépen, sziasztok!